Az elmúlt években a kormány rugalmassá tette a bölcsődei ellátórendszert. Ez azt jelenti, hogy a szülők már nem csak a hagyományos bölcsődei ellátást választhatják, létrejöttek a mini és a munkahelyi bölcsődék is, valamint országszerte már 1000 családi bölcsőde is elérhető. Az utóbbi kettőt tovább bővíteni a kormány, ezért 500 millió forinttal támogatják ezek létrehozását. Családi bölcsődék kialakítására az egész országból, munkahelyi bölcsődék létrehozására pedig a közép-magyarországi régióból lehet pályázni 2019. január 31-ig. Az elnyerhető támogatás összege férőhelyenként 800 ezer forint, vagyis egy 7 férőhelyes csoport esetében 5,6 millió forint. Ez azért fontos, mert a kormány szerint a bölcsődékre egyre nagyobb az igény országszerte. Ma már a fiataloknál a gyermekvállalás kapcsán egy nagyon meghatározó döntés az, hogyha dolgozni fognak, már pedig egyre többen dolgoznak a fiatalok között is, akkor el tudják-e majd helyezni valahova a gyermeküket napközben. Ez segíti a bölcsődei szolgáltatás, illetve ez segíti a bölcsődei rendszer. Egy új típusú bölcsődei rendszer működik Magyarországon, új típusú bölcsődéket lehet létrehozni. Támogatjuk azt, hogy új bölcsődék épüljenek, új bölcsődei férőhelyek jöjjenek létre. Megemeltük a bölcsődéknek a finanszírozását, ma már nem olyan ráfizetéses, illetve egyáltalán nem ráfizetéses, hogyha egy önkormányzat bölcsődét üzemeltet. Meg is növeltük a közben az önkormányzatoknak a feladatokat, és egyúttal megemeltük a bölcsődében dolgozóknak a bérét is, tehát nagyobb elismerés illeti őket. Ezek azok a fő lépések, amelyeket annak érdekében tettünk, hogy nyugodtan tudjanak dolgozni a szülők még egy pici gyermek mellett is, ne fájjon azon a fejük, hogy hova teszik napközben ezeket a gyerekeket. A családi és munkahelyi bölcsődék mellett az önkormányzati és a mini bölcsődék létrehozását és bővítését is támogatják. Erre 4,5 milliárd forintos keret áll rendelkezésre. A pályamunkákat 2019. március 18-áig lehet benyújtani az államkincstárhoz, de azokat a dokumentumokat, amelyek idén november 30-áig beérkeznek, már év végén elbírálhatják, így a sikeres pályázat fejlesztései már jövő év januárjában elkezdődhetnek. A cél az, hogy 2020-ra 60 000 férőhely álljon rendelkezésre a 3 év alatti gyermekeknek.